Vasárnap éjjel ért haza a szlovéniai edzőtáborozásból a Nyíregyháza Spartakusz, és a játékosok egy nap pihenőt követően már ismét hazai környezetben edzenek. Zoláns Fisják együttese 4 meccset játszott külföldön, a szlovén FC Kópertől 5-0, a szaudi Al-Fatettől 1-0 kapott ki a Spari, a Drabab Tuj csapatával 0-0-ás döntetet játszottak a piroskékek, az arab emírségekbeli Al-Ittat Kaaba, Zsuzsák Balázs csapata ellen pedig 2-1-re győztek Fodorék. A vezetőedző elégedett volt a Mariborban látottakkal. Azt, amit terveztünk elsősorban, hogy befejezzük az erőléti fázist, azt elértük, be is fejeztük ott ezt a munkát. A másik része volt, hogy taktikai szempontból próbáljuk minél jobban összehangolódni a csapatot és az új játékosok, akik érkeztek, új információkkal, új dolgokkal, új metodákkal. Azt mondom, hogy ezekre is volt nagy szükség, és ezt is sikerült beépíteni. Ugyanúgy a fiatalokat kerestük, hogy minél jobb pozícióba találjuk őket, meg hogy tudjuk őket is minél jobban beépíteni. Ez is sikerült, azt mondom, hogy jó ellenfeleken ellen játszottunk, jó iramba, jó küzdelmes meccsek voltak. Sajnos az első meccs az nem jött össze, de benne voltak bizonyos dolgok, amire lehetett számítani, hogy meg lesz fogva a csapat, és ez ki is jött. Nem kellett akkora arányjal kikapni, de belecsúsztunk ebbe a szituációba. A többi meccsen de stabilan lejátszottunk, azt mondom, minden meccset lehetett volna nyerni a helyzetek alapon. Jova Levente szerint is hasznos volt az edzőtábor, bár a kapus már tétmeccseken szeretné bizonyítani, hogy megőrizte tavasszal mutatott formáját. Felkészülés elejétől ezt érzem és várom, hogy már kezdődjön a bajnokság, mert tényleg azt szeretem én is, hogyha van tét, és annyira ezeket a felkészülési meccseket. Nagyon nehéz egy játékosnak szerintem úgy felpörögni, hogy ugyanazt tudja hozni, mint amit a bajnokságban, úgyhogy tényleg én is kíváncsian várom, hogy fogunk szerepelni, és tényleg már azt várom, hogy kifussunk a pályára a bajnoki ritmusba. A Nyíregyháza Spartakusz szombaton Mezőkövesden tartja a bajnoki főpróbát, majd augusztus 4-én Budaörsön már bajnoki pontokért lépnek pályára Jováék.